Hakuna Matata. Milyen gyönyörű szó. Hakuna Matata. Nem ráz mégis jó. Csak annyit jelent, szép az élet itt lent. Tiszta élvezet, a bölcselet. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Ja, ez a motto. Milyen otto? Mindegy, az a fő, hogy neked nincs. Figyelj, kölyök! Ez a két szó minden bajt megold! Ott biztos. Vegyük például Pumba esetét. Mert csak süldőmalac volt még. Süldőmalac voltam még. Így még szebb. Kösz. Ő kicsikora, oda büdös, mint a görény. A szagától elszédül le mind a gér. Csak a lelkem a szép, de a testem rút. Ez a tény! Kiszagol a barács, elhúz! Milyen csapás! Ne tudja már! A nevem is gyaláz! Gyaláz meg barács! Senki voltam! Mit éreztél? Szakad bele! Ne a gyerek előtt! Ó, bocsi! Hakuna Matata, milyen gyönyörű szó! Hakuna Matata, nem ráz mégis jó! Isten hozott szerény hajlékunkban. Tényleg itt laktok? Ott lakunk, ahol akar. Naja, ott a haza, ahol akarja. Gyönyörű, szép. Vájúhoz! Egyedül meg tudnék enni egy egész zebrát. Hát a zebránk az kifogyott. Antilop? Nincs. Víziló? Az sincs. Figyelj, kölyök, ha velünk laksz, azt eszed, amit mi. Nézd, az a fatörzs ízes lárva csemegét rejt. Mi ez az ízé? Lárva. Hogy tetszik, öcsi? De óriási. Akár a csirke. Szoftos és tápláló. Ez is egy ritka finomság. Pikáns, de kellemes a zavatos. Tudtam meg élvezni. Én mondom, kölyök, ez a jó élet. Semmi szabály, semmi felelősség. Csupa krémes töltelék. És mindenek fölött tök nyugi, hogy tetszik. Hát nem rossz, Hakuna Matata. Szoftos és tápláló? Ez az. Hakuna Matata. Hakuna Matata.